19. század utolsó harmada egészen rendkívüli korszak volt. A korábbi évtizedek és évszázadok kevés békés időszakot hoztak. Háborúban pedig, jól tudjuk, hallgatnak a múzsák. De elbukott forradalmak és szabadságharcok, annyi bal szerencse közt oly sok viszály után, az országnak végre volt néhány békés, fejlődő és építő évtizede. A tehetség, a tudás és akarat ezúttal nem a túléléshez és az ellenálláshoz kellett, hanem a tervezés, alkotás, építés szolgálatába állhatott. ...1867-ben a korábban ellenséges osztrák császárság és Magyarország között megtörtént a kiegyezés. A két ország számos más országrésszel együtt immár mint erős, egységes monarchia állt szövetségben egymással. Sok minden épült és szépült ebben az időben. A gyorsan gyarapodó Budapesten szószólója került a Magyar Operaház ügyének is, mégpedig a miniszterelnök Andrássy Gyula gróf személyében. A tervpályázaton 6 kiváló építész állt rajthoz, köztük a Szent István Bazilika építését irányító Ybl Miklós, a parlament alkotója Steindl Imre és a bécsi Ferdinánd Fellner, aki többek között a Víg Színházat tervezte. Ybl Miklós vázlata nagy szavazat többséggel nyert. Megkezdődhetett a tervek részletes kidolgozása és az építkezés előkészítése. A Fővárosi Közmunkák Tanácsa alelnöke Podmanicki Frigyes báró irányításával. Hogyha nincsen pénz a zsebben, jó kedvünknek híja van. A monarchia közös uralkodója Ferenc József, osztrák császár és magyar király a kincstári költségvetésből 2 millió aranyforinttal támogatta a ház építését, azt viszont kikötötte, hogy a pesti operaháznak kisebbnek kell lennie a bécsinél. De hogyha az aranynak bővibe vagy, a tiéd a világ, az élet, a pénz, az kedved, és hatalmat ad, ha bármire vágyol el. Ybl Miklós átalakította eredeti tervét, és egy páholyemelettel kisebb lett a nézőtér. Viszont sokkal arányosabb az épület maga. A bécsi operaháztól abban is különbözünk, hogy nem súlyos, monolit homlokzat, hanem elegáns, nagy terasszal tagolt főbejárat fogadja a vendégeket. És ha már Bécs kikötéssel élt, így tett a magyar megbízó, azaz a főváros vezetése is, amely csaknem a kincstárral azonos összeggel járult hozzá az építkezéshez. Budapest megszabta, hogy mindenki, aki az operaházon dolgozik, az összes mérnök, művész, kőműves, ács, de még a részkilincs fényesítő is hazánk fia vagy hazánk lánya legyen. A megbízó azt is kikötötte, hogy az építési technológia, továbbá az operaház minden építőanyaga csakis Magyarország területéről származhat. Ybl ezt a feladatot ugyancsak megoldotta. Mindössze 5 esetben kellett engedményt tennie. A különböző színű márványburkolat Carrarából, a gránitoszlopok Ausztriából, a falburkolat anyagául használt nemes tölgy és cédrus alapanyagok Olaszországból valók. A színpadtechnika egy bécsi tervezőiroda szabadalma, a nézőtéri nagy csillár pedig Mainzból való. De minden más, az alapfőtől a villámhárító csúcsáig hazai anyagból készült. Hazai mérnökök, művészek és mesterek keze nyomán. A ház ünnepélyes megnyitóján a tervező Ybl Miklós
a főzeneigazgató Erkel Ferenc, a magyar kormány és a főváros vezetése mellett természetesen maga Ferenc József is megjelent. Belépett a részére fenntartott díszpáholy előterébe, a híres Vörös Szalomba, s itt meg is jegyezte. Die ist wirklich kleiner geworden. Valóban kisebb, mint a bécsi operaház, ahogy azt kértem. Viszont sokkal szebb is, mint a bécsi. És én ezt nem kértem. És valóban, operaházunk a világ egyik legarányosabb, legharmonikusabb épülete. Szinte tökéletesen szimmetrikus. Keresztben is, és hosszában is. Az egyik oldalán, éppen az épület közepén, a mindenkori uralkodó privát felhajtója található. A vele ellentétes oldalon pedig az igazgatóság és a művészek bejárata. Elől, a főbejáraton át a nagy közönség jut az épületbe. Hátul pedig mindaz, amire az előadásokhoz és a működtetéshez szükség van. A bútorok, díszletek, kellékek és alapanyagok. Az első rész a közönség fogadására épült. Itt található az előcsarnok, a díszlépcső, a páholyfolyosók, a ruhatárak és a nagy büfé. A hátsó rész egészen más világ. Itt reggeltől estig, de még az előadások alatt is nagy a sürgésforgás. Itt vannak az irodák, a műhelyek, a próbatermek, az öltözők és a raktárak. És amikor a produkció elkészült, a közönség pedig megérkezik az előadásra, akkor itt középen találkoznak ebben a pompás, egyetlen nagy, közös csarnokban, amely magába foglalja a hatalmas színpadot és a több emelet magas nézőteret. Ugye milyen gyönyörű? Amikor Ferenc József hitvese, Erzsébet királyné, a magyarok kedves Sziszije egyedül érkezett az operaházba, nem a királyi páholyba ment, hanem a sajátját használta. Ezt egy nemes tölgy burkolattal borított szalonon keresztül úgy tudta elérni, hogy közben senkivel sem kellett találkoznia. A szalon óriási kandallóján faberakással az IFJ monogram olvasható. A hagyomány szerint első Ferenc József király saját keze munkája. A Habsburgok családi szabálya szerint minden fiúnak szakmát is kellett tanulnia. A császárnak éppen az asztalosságot. Körben, a mennyezet alatt Székely Bertalannak a magyar romantikus festészetmesterének szalagképe látható, a négy évszakot végig bolondozó puttókról. A terem ma már Székely Bertalan nevét viseli. Innen nyílik a Sziszi páholy, amely a zenekari árok és a színpad feletti rész, az úgynevezett proszcénium egyik éke. Bár innen az előadást nem lehet oly tökéletesen élvezni, mint a páholy sor közepén lévő két emelet magas királyi díszpáholyból, magát a királynét itt sokkal jobban láthatta a közönség. Aki páholyból szereti élvezni az előadást, egy kicsit maga is a produkció része lesz. Fontos, hogy jól látszódjon, és ő is kíváncsi rá, hogy ki ül a többi páholyban, milyen ruhát, ékszert hord, és hogyan viselkedik. Aki teheti, ma is mindig ugyanazon páholyba vált jegyet vagy bérletet, felidézve a korokat, amikor az igazán gazdag és befolyásos réteg nem csak palotát és hintót tartott fenn, hanem páholyt is az operában. Olyan ez, mint egy kis lakás, függönnyel elzárható előtérrel és nappalival, amelynek tágas teraszáról nagyszerű kilátás nyílik a világra. A melvédeket és könyöklőket gazdagon díszítették. A különböző motívumok, alakok, groteszk figurák 24 karátos aranyborítást kaptak. A páholy a társadalmi érintkezés helyszíne is. Az előadások szünetében, de különösen az operabálon még vacsorázni, pesgőzni is lehet itt. A három emeletnyi páholysor fölött, a karzaton egész más világot, más közönséget találunk. Itt egy magasságba kerülünk a nagy csillárral, és közvetlen közelről nézhetjük a mennyezeti festményeket.
Különösen jól látszanak innen Locz Károly különböző hangszereken játszó szárnyas puttó figurái. A puttókarmester középen a királyi páholy felett látható. Állítólag a puttózenekar minden éjjel pontban éjfélkor zenélni kezd. Eljátszanak néhány taktust az este itt felcsendült operából, és így gondoskodnak arról, hogy az operaház jó akusztikája állandó legyen. Az igaz, hogy innen a karzattól messze van a színpad, de a hangzás tényleg itt a legkiválóbb. Aki ide vált jegyet, elsősorban azért jár operába, hogy pompás zenéket hallgasson, és nem azért, hogy a színpadot figyelje, vagy magát mutogassa. A karzaton ülők is meg vannak róla győződve, hogy ők alkotják az igazi opera rajongó és operaértő közönséget. Az előadást a legzavartalanabbul azok látják és hallják, akik a földszinten foglalnak helyet. Meg is vannak róla győződve, hogy ők képviselik az igazi opera szerető közönséget, hogy a zenészek, énekesek és táncosok elsősorban nekik játszanak. Az operaházban estéről estére 1200 ember egyszerre érezheti otthon magát. De mégis van egy hely, amelyik az összes többinél személyesebb, mindegyiknél kiváltságosabb, ahonnan minden szó, minden hang, ami a színpadon megszólal, a legtökéletesebben hallható. Egy kicsi, csak a színpad felé nyitott egyszemélyes iroda, az úgynevezett súgójuk. A súgó minden operát ismer, és minden előadást elejétől végéig közvetlen közelről meghallgathat. Ezért aztán az igazi opera rajongók nem királyok, nem is királynék, hanem csakis operaházi súgók akarnak lenni. A súgó úgy érezheti, hogy ő is része annak a gépezetnek, amely több emeletnyi mélységben a színpad szintje alatt található. Az operaház legutóbbi nagy felújításáig itt állt, és közel 100 éven keresztül kifogástalanul működött a ház egyik csodája, az eredeti színpadgépezet. Az úgynevezett aszfaleja rendszerben az volt a nagy újítás, hogy a díszletek mozgatását nem kézi erővel, hanem víznyomással, hidraulikával végezték. A világon elsőként a budapesti operaházban alkalmazott megoldás nem csak könnyen kezelhető, milliméter pontos és megbízható volt, de ami legalább ilyen fontos, teljesen zajtalanul emelte és süllyesztette a sokmázsás színpadi díszleteket és berendezéseket. Ugyancsak lényeges vívmánynak számított, hogy az aszfalelja színpadgépezet szerkezetében a gyúlékony faanyag helyett kizárólag vasat használtak. A tűzvédelemre különösen azután fordítottak nagy figyelmet, miután az operaház építésével egy időben a bécsi Ringtheaterben tűzvész pusztított, amelynek több száz áldozata volt. Legtöbb esetben a tűz a színpadon tör ki, mégis a zsúfolt nézőtér közönsége van veszélyben. Ezért egy nemzetközi bizottság elrendelte, hogy minden színházban úgynevezett vasfüggönyt, azaz vaslapok közt homokot tartó szerkezetet kell alkalmazni. Az operaház 16 tonna súlyú vasfüggönyét alig 10 másodperc alatt le lehet engedni a színpad elé, és az mintegy másfél órán keresztül képes a tüzet a színpad oldalán tartani. A vasfüggöny fölött
még egy hatalmas víztartályokból álló rendszer, az úgynevezett záporberendezés is található. Ha tűzüt neki, a 8 óriási tartályban tárolt összesen több mint 60 ezer liter vízzel pillanatokon belül el lehetne árasztani a színpadot. A lezúduló víz óriási károkat tehet a zenekari árok hangszereiben és a színpadi berendezésekben. Viszont még nagyobb felelősség, ha tűz esetén nem indítják be a záport, és a felbecsülhetetlen értékű épület is megsemmisülhet. Vagy ami még szörnyűbb, a tűz emberéletet is követelhet. De szerencsére erre soha nem került sor. Sőt, amikor a II. Világháborúban Budapest ostrom alá került, a várost sújtó bombázásban és tűzben éppen az operaház mentett életeket. A hatalmas pincerendszert óvóhelyé alakították, biztosították a víz és villanyellátást. A társulat tagjai is itt vészelték át az ostromot. Íbül Miklós a pincerendszert természetesen nem háborús időkre tervezte. Az alaksornak a ház szellőzésében, fűtésében és hűtésében volt szerepe. A friss levegő az utcáról nyíló légfolyosókon keresztül jutott a házba. Miután vízpermettel portalanították, a levegő a székek alatti rácsokon és az oldalfalak nyílásain átjutott a nézőtérre. Az elhasználódott, felmelegedett levegő a gravitáció törvénye alapján magától szállt fel a nagy csillár felett látható rácson keresztül a kürtőn át a szabadba. Ez a rendszer légkondicionáló berendezés is volt, hiszen a beáramló levegő útját fűthették, illetve a nyári melegben jégtömbök elhelyezésével hűthették is. Amilyen nagy veszélyt jelent az operaház számára a tűz és a víz, épp olyan nagy az elvárás is, hogy a színpadon minden megjelenjen, ami csak elképzelhető. Még hatalmas lángnyelvek, tűzvész, szélvihar, hóesés, vadtengerek, vagy akár repülő sárkányok, mesebeli óriások is. Az operaház díszletfestő műhelyében készített színpadi látványelemek gyors és pontos mozgatására nem csak a sűjesztők szolgálnak, hanem az úgynevezett zsinórpadlás is. A zsinórpadlás teteje közel 40 méterrel van a színpad fölött. Ez akkora térség, hogy egy 10 emeletes panelház vagy egy falusi templom tornyostúl elférne benne. A díszletek nagy részét innen lehet a színpadra engedni. Néhány másodperc alatt változhat a látvány, akár a felvonások közti szünetben, akár a közönség szeme láttára. Az énekesek parókáját, jelmezeit, cipőit és kellékeit speciális műhelyekben készítik. Ugyancsak a házban alakították ki a jelmeztárat, ahol több száz ruhás szekrényben több tízezer jelmezt, bocskort, bundát, cilindert, csizmát, dzsekit, esőkabátot, fátyolt, félcipőt, harisnyát, inget, kabátot, kalapot, koronát, köntöst, köpenyt, lakcipőt, nadrágot, nadrágtartót, nyakkendőt, öltönyt, övet, palástot, papucsot, pizsamát, pólót, pulóvert, sálat, sapkát, sarut, sétapálcát, sisakot, sortot, szandált, smokingot, téli kabátot, zakot, zoknit és zsebkendőt őriznek. Amíg a szereplők felöltöznek a jelmezeikbe, és a frizurájuk és sminkjük is elkészül, a közönség tagjai is megérkeznek az operaházba, és ugyancsak hozzákészülnek a nagy találkozáshoz. A földszinti és emeleti ruhatárban, vagy a páholyok fogasán elhelyezik az utcai ruhájukat, és elvégzik sminkjükön az utolsó simításokat. A közönség már azelőtt részévé válik az előadásnak, hogy belépne a nézőtérre és felgördülne a függöny. Az operaház külső és belső dekorációjának minden eleme, a festmények, a mozaikok, a bútorok, tárgyak és szobrok, mind a zenélés és zenehallgatás örömét, az európai zene gazdagságát hirdetik. Zenei fogalmakat szemléltetnek, mint a ritmus, a harmónia, az összhangzat, vagy konkrét zeneműveket, zenészeket, zeneszerzőket ábrázolnak.
Az épület homlokzatán, a legfelső emelet párkányán 16 híres komponista szobra áll. A jelenlegi szobrok csak 1965 óta díszítik a homlokzatot. Az eredetiek ugyanis puhább mészkőből készültek, és a 30-as évekre a többségük tönkrement, elporlatt. Sőt, az egyik szobor le is vetette magát. Különös, hogy nincs ott az Ormona zenetörténet két nagy opera szerzője, Puccini és Richard Strauss. És legalábbis egyelőre, hiába keresnénk a 20. századi zene két magyar óriásának, Bartók Bélának és Kodály Zoltánnak a szobrát is. A 19. századi magyar zeneművészet két nagysága viszont rögtön a bejáratnál fogadja a közönséget. Erkel Ferenc és Liszt Ferenc nagyméretű mészkő szobrához a két zeneszerző személyesen ült modellt, a ház építésekor mindössze 26 éves Strobl Alajosnak. Strobl szobrai nagyszerűen tükrözik a két zeneköltő eltérő karakterét. Liszt romantikus pózt vesz fel, Erkel szobra természetes nyugalmat áraszt. A házat két oldalról őrző szfinxek szobrát ugyancsak a fiatal Strobl Alajos készítette. A titokzatos, méltóságteljes oroszlán testű nőalakok egyike a karmai között babérkoszorút, a másik szfinx színházi maszkot tart. A koszorú és a maszk az emberi létezés apollóni és dionüszoszi kettősségére utal. Friedrich Nietzsche a 19. század nagyhatású filozófusának elmélete nyomán a két görög istent, Apollont és Dionüszoszt gyakran ábrázolták a művészetekkel, különösen a zenével összefüggésben. Apollón, vagy a rómaiaknál Apolló, a rend, a ragyogó nap, a költészet, a derű, a zene, a tánc, a művészetek istene. Dionüszosz, a római mitológiában Bacchus, a bor és mámor, a testi örömök képviselője. Az ő tiszteletére alakult ki a görög színjátszás. Apollón és Dionüszosz ellentétes karaktere azonos hangsúllyal jelenik meg az operaház falképein. Egymással küzdve, de egymást ki is egészítve fejezik ki a zene kettősségét. A zenélés és a zenehallgatás tudatos, fenkölt, tökélyre igyekvő, és az ösztönös, érzéki, irracionális jellegét. Amikor a közönség az előcsarnokból a két oldallépcsőn elindul fölfelé, fokozatosan feltárul előtte a bábos lépcsőkorlátokkal szegélyezett elegáns kétkarú díszlépcső. A hűvös, világos márványfelületek még előkelőbbé teszik a teret. Ehhez az ünnepélyességhez illeszkedik a lépcsőház mennyezetén Tánmór festményeinek témája, a zene ébredésének és hatalmának bemutatása. A képek között megjelennek az Apollont dicsőítő puttók, és maga az istenség is, aki a tiszta harmónia és a múzsák segítségével győzedelmeskedik az alantas, vad természeti hatalmon. Ha a díszlépcsőházon át felérünk az első emeletre, a bejárati csarnok fölött találhatjuk a nagy büfét, más néven foájét. Az előadások szüneteiben néhány falat szendvics vagy sütemény és egy pohár ital mellett itt találkozhatnak egymással a közönség tagjai. Jaj, már is hittam! Jaj, már is hittam! Nem mondtad, hogy kell. A foájéhez kapcsolódik a tölgyfa burkolatú dohányzó folyosó, amelyet Bánfi Miklós intendáns vezetése idején az operaház első felújítása alkalmával alakítottak ki a főbejárat feletti nagy terasz hátsó részéből. Eredetileg itt lehetett dohányozni, és miközben egyesek a sűrű szivarfüstben véleményt nyilvánítottak az előadásról, mások néhány lopott szót válthattak egymással. Nem csoda, hogy a testi élvezeteknek ezen a helyén a mennyezeti dekoráció nem Apollont, hanem az élvetek Dionüszoszt ábrázolja. Az Operaház Apolloni Dionüszoszi képprogramja a nézőtéri mennyezetképben összegződik. Lotz Károly köralakú kompozíciója, a zene megdicsőülése, a magyar falképfestészet egyik főműve. A hatalmas, 45 méter kerületű, neobarokk stílusú alkotás az Olümposzt ábrázolja.
A kompozíció fő alakja maga a felhőkön álló, lantját pengető Apollón, akinek a zenéjében gyönyörködnek a különböző isteni csoportok. Afroditéhez, a szerelem istennőjéhez Lotz Károly saját lányát választotta modellnek. Az istennő apja, Zeus főisten gyanánt pedig önmagát ábrázolta. Az Apollónnal átellenes oldalon a mulatozó félistenek társaságában álló Dionüszoszt látjuk. Így a kép főtengelyének két ellentétes végén az emberi lények két szélső pontja, a tiszta értelem és az érzékek ösztönök világa áll szemben egymással. A kép közepén függ a hatalmas, leveles mintázatú bronz csillár. Az eredetileg 3 tonna súlyú csillárban 500 gázláng égett. Az előadás alatt is folyton égő lángok nagyon bekormozták a mennyezeti képet. Ezért 1895-ben a gázcsövekbe villanyvezetékeket húztak, és a nagy csillárt villanyvilágításúra változtatták. Azóta az előadások kezdetét az jelzi, amikor a csillár fényei lassan kihullnak.